Hello mindenki, General vagyok, és most Shakes and Fidget-tel játszok. Mondjuk, legyünk világ 10-be. Akkor leszek harcos. Nem tudom mi leszek. Karakter létrehozás. Akkor leszek ez. Jó. Életszerű. Ó, de szép vagy. Akkor leszek mágus. Mentés. Név. Renner. Boy. E-mail. Ezt. Vagy ezeket most kivágom. Na itt egy vágás volt, akkor nézzük körül a boltba. Hoppá. Ez jobb, mint az enyém. Megveszem. Köszönöm itt a boltot. Hát akkor itt nem. Innen se kell semmi. Nézzük, hogy hány szintű a legerősebb. Ez nem sok. Akkor itt van Fanni, támadjuk le egyből. Ez bukom. Tudtam. Nem baj. 40 crit százalék. Gomba event. Ugrandozzunk. Sepek. Hát akkor legyen a sepekos. Én minden küldetésnél vágni fogok, hogy ne unatkozzatok, szóval. Ezt jó, hogy tudjátok. Na már csak 10 másodperc maradt. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, na, mehet. Nem érek rá, egész nap megy a buszom, na. Köszönöm. Milyen király vagyok. Egy lövéssel kinyírtam. Egyszerű kalandor, értem jegyem. 42 crit, 2 védelem, na, ennél jobb senki nem lehet. Akkor, hoppa, milyen van? Király. Akkor menjünk erre. De akkor itt is vágok egyet, szóval. Csá. Erre pár percre. Na, csak 10 valamennyi másodperc, szóval már csak 9, ugye? Na tudtam, 8, 7, 6. Eltüntetem az egeret. Milyen magic vagyok. Na. Kritelek. Tudtam. Kettes szintű vagyok. Megnézem ez a kemény mag célhet. 30-as. Ezért. Ciao. Most megyek erre. Na. Itt is vágás lesz. Vagy nem. Nem ez. Addig nézegessünk körül. Én fogadóból szeretek kapni cuccokat. Szar a mikrofonom, szóval sorry, ha hangos vagy halk vagyok. XD. 2-es 20 kritte. Nekem 22,5. Nem írhat nekem kritet? Semmi. Lol. Mi is vették úgy cégbe. 5-ös szintű cégvezető. Kemény vagy. Te nem vagy az. 2-essel legyőznek, köcsög gyerek. Meghívhattátok. Csak nem fogják elfogadni. Na. Ennyi. 15 másodperc.
addig is. Nézzük ezt a gyíkot a fám. Milyen szép feje van. De nem érdekel, mert nekem szebb fejem van. És aki utánozni meri azt a fejet, csúnyan nézek rá. Genned baj, de király. Király, genned baj. Én vagyok a király. Varázs volt, miatt. Hoppa. Értelem az a sebzés. Ó, király. Jaj, de király vagyok. Ennyi a... Na. Senki. Én valaki vagyok. Na. Kemény mag. X, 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 X. Tessék valamit mondjuk, nem értem. És jobb is. 1001. 31 cégvezető. Aladdin. Oh. Gyilkomatik 5000. Jó lehet. De. Ez biztos gombász tehát. Ó. Mi az ujjad? Te is jó vagy, te is jó vagy. Mindenki jobb itt nálam kivéve. Há, 13-as is itt van. Ha, csics. De igaz, hogy jobb mint én, és 2 kaszit vitt ki. Tévedtem. 1 percit vágok, egy gyorsat. Na, megy újra. H3. Ez milyen... Micsoda győzelem, micsoda győzelem. Taram. Hoppa. Ó! Ó, ez ez. Sárgás lett az új cipő. Jó gyorsan töltesz, szóval szerintem nem vágok. Levél. Nincs. Köszönöm. Király. Isten. Mi van ott? Ciao, mit mutogat? Üdv az Istenben, megnézhetek itt a hát is. Megspórolod a fenntartási költségekését. Mobiltatási garanciás. Ingyen. Oké, be vagy baszva, meg most elfogad. Hol a szemed? Oh my god. Részeg vagy, hogy így... Ott egy állat, látod? És én vagyok. Ott fönt. Ezek az állatok fönt repülnek. Na. Ne. Fönt repülnek az állatok. Ha, gangster vagyok. Ha. Na. Ütelek. És you are dead. Tadám. Yeah. Valakit hívjunk ki. Sárközi picöl. Ó, ez keményebb, mint én. Valaki. Aki egyes szintű. Sáros lett az új cipőm. Japka, féltem, nyertem. János vagyok. Ti kedvetekért, hogy újjáruk nyomok. Nincsen pénzem. Money. Ali papi mami. Kell most a money. Na itt vágok egyet. Na. 3, 2, 1, 0. Nyertem, köszönöm. Fegyver volt.
Juppi! Viszked a fejem. Au! Eladtam. Jót jó. És... Megveszem már ezt a kesztyűt, ami nincs pénzem. Erre van. Csak most nem veszem. Varázslót, hangyú, gombát nem kaptam. Hát, ennyi lenne a mai ez a videó. Sziasztok!